Sziasztok! Hello. Sziasztok! Mai adásunk lényege egy újabb játékbemutató, illetve egy játékbemutató, mégpedig az Eladlak. El fogjuk mesélni, hogy miről szól a játék, játszunk egy próbakört, és aztán véleményezni fogjuk, hogy kinek hogy tetszik a játék. Ez viszonylag egyszerű lesz, mert ugye például csak én ismerem még magát a játékot. Egyébként egy nagyon egyszerű cukikártya játékról van szó. A cukit azért használom, mert lakásokat, mindig is ezt házakat használod? és igen, sokszor szoktam használni a cukcsis és a cukik szókat. Lakásokat fogunk venni a kezdeti pénzünkből, és aztán a megvett lakásokat eladni búsás és nagyon vastag kis csekkekért. Jó, hogyan néz ki a játék? Két kör lesz igazából, két hosszabb kör a játékban. Mindenki indul egy kis pénzösszeggel, 28-at kap 3 játékos esetén mindenki, ami a kis saját pénze. A játék végén az fog számítani, hogy mennyi pénzed maradt, és mennyi a csekkjeid összege. Akinek a nagyobb, ő lesz majd a nyertes, aki a legjobban kigazdálkodta ezt a dolgot. Hogyan néz ki a licitálás? Két különböző fajta licitálás van a játékban, ez szerintem az egyik nagy erőssége magának a játékban. Van itt 1-től 30-ig számozva lakások. A legmenőbb űrállomás, és a legbénább Riói favela. kis Csatorna. csatorna, de itt lesz valahol az egyes is, igen. Tehát az egyes Az meg volt a azt kis hiszem a papírdoboz. csövi Ó, hát papírdoboz, ahol ellakhatunk. Jó? Az első része a játéknak, tehát a játék első fele, arról szól, hogy mindig föl fogunk csapni annyi lakást, illetve házat, ahányan vagyunk, és ezekre licitálunk. A licitálás úgy néz ki, hogy ha én mondjuk kezdőjátékos, betolok legalább egyet, de akármennyit, következő játékos, a tőlem balra ülő, ő vagy azt mondja, hogy passz, ebben az esetben elviszi az éppen legkisebbet, vagy azt mondja, hogy rálicitál, mondjuk 2-vel. Jön az újabb, rálicitálsz 3-mal. Én jövök, vagy rálicitálok, vagy passzolok. Ha passzoltam, akkor mindenképpen kiszálltam ebből a körbe, mert el is viszem az aktuális legkisebb kártyát. És ezen túl, amit betettem eddig pénzt, annak a felét beadom a bankba. Ha Gondolom, ez páratlan, fölfelé mindig úgy kerekítünk, hogy a játékosoknak rossz legyen természetesen. Hát ebben az esetben, ha én most passzolni, befizetem ezt az egyet a banknak, és elviszem a legkisebbet. Megyünk addig, amíg mindenki nem passzolt, aki a végén marad, ő az összeget beteszi a bankba, nem csak a felét, és megkapja ugye a legnagyobbat, ami bent maradt. Ebből lejátszunk annyi kört, amíg el nem fogy a pakli, és utána a kezünkben lesznek ezek a kártyák. A második licitkör arról szól, hogy csekkeket fogunk felcsapni, szintén annyit, ahányan vagyunk. A csekkeknek van nullás és egészen 15 000-ig menő változata. Úgyhogy ez például egy nagyon jó felcsapási kör. És a lapokkal a kezünkben licitálni. Mindenki rejt egyet, és utána felcsapjuk. és akinek És gondolom a abban legnagyobb a- értékű ház. Sorrendben visszük el, amilyen a legnagyobb, közepes, legkisebb a csekkeket. És a végén amennyi csekket ugye összegyűjtöttük meg, amink maradt még az eredeti licitálásból pénzünk, azok a döntők. Ennyi a játék lényege. Lehet egyébként többel is felüllicitálni, vagy semmi értelme? Többen is lehet, akármennyivel lehet. Kezdeni sem kötelező, mondjuk 1-jel lehet, akár 5-tel, 6-tal, 18-szal kezdeni. Oké. Ha nem marad pénzed a lakások elvitele fázisnál, akkor minden Akkor esetben, amikor automatikusan átkerül a sor, akkor passzolnod kell. passzolsz, és mindig elviszed a legkisebbet. Ez valakihez A- még tartozik. Broki. Így. Jó, gyorsan keverünk egyet, és kezdjük is az első kört. Hűha. A játékban szabályában azt mondják, hogy véletlenszerűen határozzunk meg egy kezdőjátékost, de ezt sose szeretem, hogyha valahogy kapcsolódik a játék témájához a kezdőjáték, úgyhogy legyen az, aki a legutóbb eladott egy lakást. Tavaly De december. ezt tudtam, hogy Lajos vezetett be, úgyhogy Na kezdtek. tessék, olyan szabályt adsz, amivel tudod, ki kezd. Nem elég, hogy nem randomizálunk. játékos. És akkor mind a bármelyik Ha házra. most passzolsz például, Akkor akkor a- fixen akkor- De lesz. licitálni viszont bármelyikre licitál. Nem, Nem, hanem licitálsz, összességében összeggel mész. licitálsz, és amikor ugye amikor Tehát passzolsz, a kör elviszed a végén legkisebbet. értem, akkor én licitálok egyet. Értem. 2-t még megér nekem ez a Szerintem téma. 3. Meg ugye a 30 a legnagyobb,
Az a 28, az hát nagyon. látjuk, ez itt Igen. gyakorlatilag egyébként szerintem a Paris Hilton Versailles villája. palotának a mása, úgyhogy én beteszek 3-at is. 28-an indulunk, összesen 30 lap Én van, beteszek tehát 10 4-et. kör lesz. Ugye már 5-nél jársz. Igen. Az ugye azt jelenti, hogy átlagosan 2,8-at költesz egy elvitelre. És hogyha jelen esetben én tovább licitálok, te passzolsz, akkor te megkapnád a 7-est. Igen, mi És pedig utána, licitálunk tovább. ha Menjünk utána tovább, feladom, akkor és passzolok, akkor Elviszed csak a a felét 16-os. kell Igen. Az beadnom a egésznek a felét. 16-osért, Igen. mondjuk. Igen. Aha. Azt még Ugye legalább kipróbáljuk. 4-et kell még betolnod. Jó, én is betolok még 4-et. 7. Na, már gyorsan kezdjük az első körben. Passz. És tiéd a 7-es. És akkor ezért én most mondhatni, jól jártam, mert én most 3 befizetésével már Elviszed a a 16-os 16-ost. Én meg 7-ért viszem el a 28-ost, ami nem biztos, hogy egy bölcs döntés volt. Jó, már is jön a második kör. Hűha. Az egy kicsit gyengébbre. Hát nem tudom, azért sikerül. ez 24-ért menőbb szerintem, mint a Versailles palota. És az lesz a kezdőlicitáló, aki elvitte a legértékesebbet az előző körben. Úgyhogy én azt mondom, hogy 1. Hát én azt mondom, hogy 2. 3. Nem ragad hozzá. Fölmegyünk egészen 6-ig. Hoppá. Kemény. 6-ig. Nekem elég ez a 4-es. Igen, itt viszonylag nagy a különbség a kettő között. De úgy látom, én leszek kifosztva az első 2 körben. Hát. Lesznek még itt nagy falatok. Az a csatorna nem kellett volna a végére. Beteszünk 1-et. 2-t. Akár most ingyen is passzolhatnék. Uh-huh. Ugye akkor is ezt tennéd, hogyha elfogyna a pénzed. Kezdem magamat nagyon kizsigelelni. 5. 6. Hét. Igen, nagyon agresszívan tolom, ami egyébként nagyon simán visszasülhet a játék vége felé. 7. Bár azért ugye a 4-es, 5-ös már kiment, tehát 8. Hát és a páratlanokat licitáltam eddig, ami nem mindig a szerencsés. 9. Jó, én most passzolok. És ezzel elköltök 4-et, valójában egy kis 2-es kiértem, nem biztos, Egy hogy jó üzlet volt. 4-esért én elviszem én is a 18-ast. És akkor most én fogok kezdeni. Ez veszélyes. Igen, ez egy Jó. nagyon-nagyon-nagyon veszélyes. Jó, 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 jó. Legyünk kemények. Kezdjünk egy 3-assal. 6. 7. 8. 9. 10. 10. 10. 10. 8. 9. 10. 11. Valakinek egy nagyon drága papírdoboz lesz az utcán. 2, 4, 6, 10, 12. Igen, és az én leszek, aki egyébként nagyon rosszul csinálta ezt most. De csak az is csináltam, hogy bemutathassam, hogy milyen a rossz. Tehát, hogy 5-ért megvettem az 1-est. Hát az az igazság, hogy én azt mondom, hogy a 29-est megvenni 12-ért, vagy a 30-est, a 29-est meg 6-ért, szerintem Nyilván. teljesen jó üzlet. Nyilván, Csak ezt nekem hatot adni. nem éri így meg annyira. Jaj. Na és. Ó, és most jönnek az igazán nekem való körök. Na itt például nagyon jól járok egy egyszerű passzal, mert rögtön egy Megvisz egy 21-eshez 21-es. juthatok. Sőt, még te se jársz rosszul, de azért egyet.
Sőt, 2 teszem. 2, Szórja a pénzt. 3. Egyére És elviszed ezzel a fogok 25-öst. passzolni. Jó. Viszont így a következő körbe enyém a kezdési Igen, lehetőség. pontosan. És én azt mondom, hogy kezdjük egy 1-essel. Egy 6-oshoz lehet jutni ingyen. Igen. Figyelj, max visszagyűjtjük. 2. Én passzolok. Viszem a kis 6-os fakunyhót, a kis rózsaszín macival. 3-as. 17-es. Igen, a közepe felé, és ahogy jönnek a végső licitek, úgy egyre inkább kisebb tétek mozognak, mint a játék Igen. elején, amikor a játékosok még nem érzik, hogy mennyit kéne tartalékolni az utolsó körökre. Én kezdek? Ne vicceljünk emberek. Passz. Ez egy takarékos kör volt. Jéj! És ilyenkor ki Hogy kezdte, vágyom mindenki egyik. passzolt. Hát aki az Az utolsót utolsót vette elvitte. mindig. A legnagyobbat értem. Fölé Bocsánat, nem kell figyeltem. mindig Jó, visszaszállni. nem láttam. Akkor Azt én hittem, itt csak most egy... automatikusan passzolok, mert úgyse tudom megadni a licitet. És te? Jót vettem el? Jót vettem. 4-et adsz. Egy 27-esért. Ja. Emlékeztet egy dubai épületre, úgyhogy nekem szimpatikus. Ugye ezt már nem tudom felvisszítálni, és egy 2-ért megvettem mindenképpen a 13-as. És még 2 kör van ugye hátra. Egy kutyaház. Úgy érzem, már van egy Jó, kutyaházam. reménykednek. Haha. Csak megpróbáltam kierőszakolni. Próbált megért. Pedig már majdnem, így is lett egy kutyaházam. De egyébként ezekkel a kocsikkel se feltétlenül fürdik be az ember, mert az is lehet, hogy 3 tök jó csekk jön ki, és egy Ha utána 3-ast jól végül fogod eladom használni, egy igen. 9000-es csekkért. Ja, ez ugyanaz, ami az elején. Azt beraktad az aljára, gondolom. És megint én Igen. kezdek. Hát, 1-et beteszek. Mennyit van még? Még egy. Jéj! Ez nem tudom mi, vadászház. Jó lesz. Hát a 10 és a 15-ös között nem érzem a nagy különbséget, úgyhogy ezt én elviszem. Így. Jó. Jó, Akkor most most megvan a megvannak a kezünk. kártyáink. Valaki ilyenkor megpróbált emlékezni, hogy a másikak mit vittek el, és ebből stratégiázni, de hogy a 10 tűzkártyát kéne megegyezni ott a oldalakon, ami azért nem egy egyszerű munka. És akkor most fogjuk a csekkeket, és megpróbáljuk velük vadászni. Jó. Hát ez egy közepes. Körül egy 4000-es, egy 6000-es és egy 11000-es. Mit mondtál? 0-tól 15-ig megy? Pontosan. Úgy tartsad az lapokat, hogy én ne lássak bele, de mások igen. És mindenki választ egyet, ugye? És feltegyük. Köszönöm. Igen, az, mint például a legkisebben elviszel egy 4000-est. Igen. És egy közepessel elviszel egy 11 ezerest. Pontosan. Ja. Kis csatornámból én. Ha 0-tól 15 ezerig mennek a csekkek, akkor az a 10 ezres nem olyan rossz. Nem, az nagyon jó. Az Ez nagyon is jó. titkos? Te az első licit körben Igen. voltál agresszív, én úgy döntöttem, hogy inkább most a csekkvásárlásnál leszek egy kicsit agresszívabb. Ez egyértelmű döntés. A nézőknek súgok, hogy Ne nekem. mit választok. És feltegyük. 10 ezeret. Köszönöm szépen. Ez Jó. Én
Nem súgok, mert még a végén rájönnek, hogy hülyeséget csinálnak. Ugye? Én ezt büszkén vállalom, hogyha hülyeséget csinálok, nincs ebből semmi gond. Láttuk kimenni a 30 000-es. Nem A látom. 30-as, Láttuk kimenni a bocsánat. 29-est. A saját kiment kártyáinkat meg lehet nézni, ugye? Persze. Szerintem igen. Sőt, a többi is nyilvános? A többi Azt De valami őszintén hirtelen nem emlékszem, hogy nyilvános. Lehet ezt többféleképpen is Jó. játszani. Meg De a gondolom, sajátot ez is mindenki. A rajta sajátot az múlik. Jó. biztos. Hát akkor legyen ő. Az igen. Örülök a 25-ös elvitelének. Jaj. Ez is olyan játék, ahol a közepes számokkal a legnehezebb kalkulálni. Pontosan. Mit nyertem? Hát egy Egy 5000-est. 5000-est, az jó lesz. A 6-osra sikerült pont fölé mennem az 5-ösödnek. Igen. Kevésbé Az lesz az szimpatikus. igazán szomorú, amikor a 20 fölötti számaimat eladom ilyen pár ezrekért. Igen. Amit bele se venni gondolni, hogy mennyiért vettél. Bocsánat. Nyugodtan. Az a 9000 az. Mint igen, például a 20-as. így. Pontosan. Ajajaj. Nem érzed? Nem érzed? Hűha! Hát azért a 11 még mindig jó. Igen. Nem lesz Ez ez nagyon így jó. csábító kör volt, igen. Nem lesz ez így jó. Isten az anyám. Jó van. Valaki megint egy nagy számmal fog elmenni nullá. Biztos, hogy én nem. Nekem a nulla jó, egy olcsóba is. Ez egy gonosz kör volt. Igen. Viszont... És most megjön egy átlagos kör. Most pedig. Viszont nagyon komoly újrajátszhatósági faktort látok ebbe a Hát játékba. gyakorlatilag mindig máshogy jönnek. Úristen, Yay, egy 13-assal. Micsoda meglepetés. Ezt Igen. rakjam, vagy ne ezt rakjam? Ezt Maradt egy rakjam, vagy ne ezt 15 ezres, ugye? rakjam? De az a 2000-es. Nem az enyém a 2000-es. Igen, az sajnos úgy van, de És akkor most... most összeadjuk a számoljuk. csekkek értékét. Arra nem volt szó, hogy számolni is kell tudni. De. Sajnáljuk. Na jó, de legalább sajnáljátok. Számológépet lehet használni? Nem. Nálam 87 jött össze. 8, 46, 55, 66, 76, 81, 91 ezer. Wow. Na, akkor Ha tudok számolni. 91, Nem 87, 65. Én azért feltételezem. 10, 21, 31, 38, 46, 55, 66, 81, 91. Pontosan? Nálam meg csak 87 volt. Szóval ennyi egy játék belőle. Két gyors licitálós kör, mind a kettő egy kicsit más, mint a Igen, egyik. Szerintem nagyon cukik a képek. az Tehát nagyon a jó. házakhoz is mosolyogni lehet rajta. Gyors, tehát tényleg 15-20 perces játékról beszélünk. Lehet akár 6-an is játszani, ott azért már jobban meggondolja az ember, hogy licitál, mint licitál, melyiket viszi el. De A hármasban többi is teljesen játékosnál élvezhető. ugyanennyi pénz oszlik el Igen, több felé, tehát pontosan. mindig Csak fix a más keret. arányba. Ez a 4 főnél van az, hogy valamennyit ki kell venni, mert akkor nem Mert lehet nem jön ki, egyenletesen értem, elosztani, meg a kártyák közül is akkor kikerül valami, amit nem tudunk, hogy mi, és lehet, hogy valaki várja a 30-as, hogy jöjjön, de aztán végül nem fog jönni sosem. Úgyhogy ez maga az eladlak Ez játék. nagyon aranyos volt. Én játszottam nagyon régen annó ennek az angol változatával, a For Sale-lel, és emlékszem, hogy akkor is tetszett. Úgyhogy én abszolút örülök, hogy ez most már elérhető. Én kimondottan kedvelem az aukciós, licitálós játékokat,
Szerintem nagyon egyszerű, gyors, de nagyon nagy újrajátszhatósági Az érték egyszerűség sejlik fel ellenére nekem. nagy komplexitás van benne, Igen. hogy most akkor tényleg mit csinálsz, de ez ugye jellemző És az amit aukciós mind a játékokra. ketten megjegyeztünk Annával, Mihályst, Broki idehozta a játékot, hogy gyönyörű, meseszép a kiadás. A doboz iszonyatosan igényes, nagyon szép, és maguknak a kártyáknak is a rajzai Meg egy a minősége. A minősége koncepciót, is nagyon tehát egy jó. nagyon komoly koncepciót tükröznek, hogy a magyar kiadás elkészítői nagyon komolyan álltak hozzá ehhez. Szerintem Nem a csak egy képek egyszerű amúgy az fordításról eredetiben van is ezek szó, voltak, ha jól emlékszem. de nagyon Bevallom igényes, őszintén, nagyon szép. régen láttam. Biztos, már. hogy azok is ilyen humorosak voltak, Igen, mert ugyanígy az űrállomás és a kis a dobozra emlékszem, doboz hogy volt. volt. Tehát nagyon igényes a kivitelezés. Ahhoz képest, hogy egy kis dobozos, bátran mondhatjuk, hogy olcsó játék, nagyon igényes, nagyon szép. Jó van, Én örülök, ezt a hogy játékot mindenkinek csak Ajánlanám. ajánlani tudom, mert nekem ez inkább szívem csücske ez a téma, és nagyon jól adja vissza. Ha egy picit egy másik játékot említhetek még, nekem ez licitálós játékban nagyjából az a játék, ami a draftba sushigó, tehát nagyon egyszerű, de azt a mechanizmust nagyon nagy mélységgel tudja visszaadni ez a játék, ami ugye itt a központi és egyetlen témája ugye a licitás, nagyon nagy komplexitása, és egy végtelen egyszerű játék, úgyhogy én Úgyhogy csak köszönjük ajánlani tudom szépen, mindenkinek. játszatok sok eladlakot. Sziasztok! Köszönjük a figyelmet, sziasztok!